Köszönjük szépen a Fugának, hogy befogadták ezt az eseményt, és nagy szeretettel köszöntünk mi is itt mindenkit. A O Silêncio das Pontes, a Hidak Csendje, kortárs portugál szerzők Budapest antológiájának ünnepélyes bemutatóján. Köszönjük szépen a Tipatex kiadónak azt, hogy vállalta a könyvnek a kiadását, és a Camões Intézetnek, és João Miguel Henriquesnek a szerkesztését, az összeállítását és a szerkesztési munkáit ennek a könyvnek. Én akkor át is adnám a szót Joãónak. João fog mondani pár mondatot ennek a kötetnek a keletkezési körülményeiről, magáról a projektről, és akkor utána Pál Ferenc professzor úrral fogunk egy kicsit beszélgetni magukról a szövegekről, a szövegeknek a tartalmáról, a szerzőkről, a portugál szerzők, a portugál irodalom és Budapest viszonyáról. Obrigado, Balint. Bem-vindos todos. Obrigado pela vossa presença. Eu vou falar em português, mas o Balint irá também traduzir para húngaro. Obrigado. Eu quis começar mais ou menos a sessão com a famosa música Noites de Budapeste, da grande banda portuguesa Mão Morta. Portugálul fogok beszélni, de akkor lesz fordítás és tolmácsolás. Ezt az estét a híres és nagyon nagy portugál zenekar, a Mão Morta Budapesti Éjszakák című számával akartam indítani. É uma música e foi texto que nós fizemos questão que figurasse logo no início da antologia, porque para a minha geração, a geração que nasceu ali no final dos anos 70, a princípio dos anos 80, este foi, por assim dizer, o primeiro contacto, vamos dizer, cultural com o nome Budapeste, ou com uma ideia qualquer de Budapeste. Azért döntöttük úgy, hogy ez a dal, vagy hát ennek a dalnak a szövege legyen a könyvnek a nyitó szövege, mert az én generációmnak, amely nagyjából a 70-es évek vége felé született, ez a dal volt az első tulajdonképpeni referencia, hogy úgy mondjuk, Budapesttel kapcsolatban, ezzel a dallal, ez a dal által került kapcsolatba az én generációm Budapesttel. O texto da música está aqui, tem muitos lugares comuns relativamente a Budapeste, a noite, o rock and roll, a vida boémia, mas essa é um pouco a ideia que Budapeste e outras partes do antigo bloco socialista tinham num país tão remoto como Portugal, e para a juventude que crescia na minha geração em Portugal. Ugye olvasható ennek a dalnak a szövege ennek az antológiában rögtön az elején, és hát olyan, mondhatjuk úgy is, hogy közhelyeket vagy toposzokat süt el Budapesttel kapcsolatban, mint az éjszakai élet, a rock and roll és a bulik, és hát ez azzal hozható összefüggésbe, hogy milyen kép élt egy olyan nagy múltú vagy nagy történelmi hagyományokkal rendelkező országban, mint Portugália, a keleti blokk országaival és kultúráival kapcsolatban. Claro que eu, quando a primeira vez que escutei esta música, não imaginava que Budapeste ia ser tão importante para a minha vida, mas mais recentemente, nos últimos 10 anos, a partir do momento em que comecei a viver aqui, comecei a reparar que havia uma série de autores portugueses contemporâneos que tinham um ou outro, principalmente poesia, um ou outro texto sobre a capital húngara. Amikor először meghallottam ezt a dalt, még nem gondoltam volna, hogy az életemben ilyen fontos szerepe lesz majd Budapestnek, de miután ide költöztem Budapestre az elmúlt 10 évben, felfigyeltem egy nagyon érdekes jelenségre, hogy a város, mint olyan, megjelenik elég sok kortárs portugál írónak a szövegében. Houve uma altura em que eu pensei assim um pouco. Esta edição é pouco egocêntrica, é pouco egoísta, é pouco projeto pessoal meu que eu depois comecei a tentar convencer outras pessoas a se interessarem também pelo projeto, numa altura em que eu pensava que estaria para breve
a minha partida de volta para Portugal, o que, como vocês já perceberam, não aconteceu e não sei se vai acontecer. Ez a projekt, mondhatjuk úgy is, hogy ez egy elég egoista, vagy egy önző, ez egy személyes projektem, amihez megpróbáltam segítséget, vagy különböző közreműködőket felkérni. Eleinte, amikor megszületett bennem az ötlet, úgy gondolt, hogy ez lesz majd egyfajta búcsúzásom Budapestről, hogyha majd itt hagyom a várost, de hát ez úgy néz ki, hogy nem fog megtörténni. Pensei que poderia ser bonito tributo da literatura portuguesa à cidade e também ao país, estarem aqui reunidos os textos de autores portugueses sobre Budapeste e também uma forma de antologiar alguns dos principais tradutores húngaros da literatura portuguesa, lusófona, para húngaro. E, portanto, esta é a natureza da antologia, uma forma de os leitores húngaros conhecerem aquilo que as vozes portuguesas têm para dizer acerca de Budapeste. Úgy gondoltam, hogy ez a könyv ez egy szép tiszteletadás lenne, ugyanúgy a portugál irodalomnak, a portugál kortárs portugál szerzőknek, mint magának a városnak egyrésztről, másrésztről pedig szerettem volna egy kötetbe összegyűjteni azokat a fordítókat, akik portugál nyelvű irodalmakkal dolgoznak az utóbbi időben itt Magyarországon, és hát egy kötetbe összefűzni, összegyűjteni azokat, akik az életüknek bizonyos aspektusát a portugál irodalomnak vagy kultúrának szentelik. Quisemos que a edição, por isso mesmo, fosse bilingue, para que não só os leitores húngaros, mas também os leitores de língua portuguesa pudessem ter acesso a estes textos. E espero que para o leitor húngaro seja interessante. Não conheço uma antologia deste tipo relativamente a Budapeste ou à Hungria, mas espero que para o leitor húngaro também seja interessante ver como é que o olhar estrangeiro vive ou viveu a cidade num dado momento. Ez egy kétnyelvű antológia, és ezáltal mindkét nyelvben élő olvasóknak lehetőséget ad arra, hogy elolvashassák és megismerhessék ezeket a verseket, és úgy gondolom, hogy a magyar olvasóknak ez egy egészen egyedülálló szövegkorpuszt képez, mert megismerteti őket azzal, hogy mit gondolnak portugál szerzők Budapestről, mi a véleményük, milyen perspektívájuk van a portugál szerzőknek Budapestről, és azt hiszem, hogy ebből a szempontból ez egy egyedülálló gyűjtemény, nekem nincsen tudomásom arról, hogy lenne hasonló tematikus gyűjtés Budapestet feldolgozó külföldi szerzők tollából. Eu vou passar a palavra ao professor Ferenc Pál, mas antes queria-vos fazer uma primeira leitura de texto aqui do livro, que é precisamente o poema de onde fomos buscar o título da antologia, O Silêncio das Pontes, porque, entre várias coisas, as pontes são, de facto, um aspecto da cidade de Budapeste repetida em vários textos que estão aqui reunidos. Eu gosto muito deste poema, é de um poeta da minha geração, o Manuel A. Domingos, que nasceu apenas um ano antes de mim, um poeta e editor. Eu vou ler em português, estou aqui na página 54 e vou pedir depois, talvez ao Paulo, para ler a tradução. Página 54. Chama-se Budapeste, como aliás vários dos poemas do livro. Mielőtt eltennem a szót Pál Ferenc tanár úrnak, szeretnék felolvasni egy verset Manuel A. Domingostól. Ebből a versből származik az a kifejezés, ami ennek az antológiának a címét adta, a hidak csendje. A hidak egyéb iránt, mint a városnak egy nagy jellegzetességei több versben vagy több szövegben is megjelennek ebben az antológiában. Eu gosto deste poema porque tem aspecto que eu prezo muito na poesia, quando a poesia está a acontecer, mas está a negar ou a esconder que está a acontecer. Portanto, esta ilusão da poesia eu acho
interessante. Nagyon szeretem ezt a verset, mert ez egy olyan vers, amiben a költészet megtörténik, de olyan, mint hogyha közben elrejtené azt, vagy megpróbálná elrejteni magát, vagy elrejteni azt a tényt, hogy megtörténik. Um dia escrevo um poema sobre como deixámos o tempo passar naquela esplanada, entre palavras em italiano da mesa ao lado e o passar lento das pessoas na rua. Sobre alguns prédios em quase ruína, que ainda guardam marcas da última guerra, sobre o teu olhar ser o silêncio das pontes. Um dia escrevo sobre tudo isso, porque sei que gostas de poemas e de cidades atravessadas por rios. Egy napon verset írok arról, hogyan ütöttük el az időt azon a teraszon, a szomszédos asztal olasz csevegését és az utcán lassan tovatűnő embereket figyelve. Írok arról a néhány majdnem romos épületről, melyek a legutóbbi háború nyomait őrzik, a tekintetedről, mely a hidak csendjével vetekszik. Egy napon megírom mindezt, mert tudom, hogy szereted a verseket és a folyókkal átszőtt városokat. Demeter Mária fordította. És akkor átadnánk a szót Pál Ferenc professzor úrnak. Köszönöm szépen. Suas Excelências, caros amigos, amigas que gostam da língua portuguesa. Eu vou falar húngaro também, mas eu acho mais conveniente, mais cortês dizer algumas palavras. Quando estávamos fazendo este livro bilíngue, eu estava pensando o que podia ser a atração de Budapeste, porque parece que a atração de Budapeste é como aquela mulher de um anúncio do champanhe Turley, recentemente projetado pela TV, quando uma mulher enigmática passa por frente de um homem que olha como olhos embevecidos, ou como aquele sétimo quarto que aparece nas óperas, na ópera de Bartók. Algum enigma, alguma atração curiosa pode acontecer com Budapeste, porque as pessoas do mundo latino têm uma preferência por Budapeste, começando com Julio Cortázar, escritor argentino, que no seu conto Lejana, que foi traduzido para húngaro, Távoli-társ, traz até a ponte das cadeias uma aristocrata de Buenos Aires. Depois aparece uma palavra húngara, halálcsillag, como o nome de um barco, num conto de Gabriel García Márquez, e não falando sobre Chico Buarque, que escreveu romance inteiro dedicado a Budapest e a língua húngara. Szeretné valaki, hogy magyarul folytassam? Vagy elfordítsam magyarra ezeket, amit mondtam. Mindig elbűvölt engem az, és megerősítettek ebben a Jean Henriques szavai is, hogy Budapest mennyire ott van a nyugati világ, főleg a latin-amerikai és a portugál, meg spanyol szerzők figyelmének központjában, és mindig gondolkodtam azon, hogy milyen jó lenne egyszer feldolgozni azt, valaki feldolgozna azt pszichológiai érzékkel megáldva, meg irodalmi érzékenységgel megáldva, hogy miért szeretik ennyire Budapestet, Magyarországot, olyan távoli tájákon, mint például Argentína, amikor Julio Cortázar, argentin író a Távolítás című elbeszélésében egy argentin arisztokratát idehoz Budapestre, aki találkozik alter egójával, mondjuk így kicsikét Pongyolán, a Lánchídon, vagy mi vezette Gabriel García Márquezt arra, hogy egyik elbeszélésében a halálcsillag szót magyarul leírja, mint egy hajónak a nevét, nem is szólva arról a Chico Buarque-ről, aki egy egész regényt szentelt Budapestnek, amelyben megjelenik ez a
mulatós világ, amiről Jean-Henriques beszélt, ez a titokzatos világ, ami Budapestet jellemzi a nyugatiak szemében. És valóban itt a Felizardo úrral, aki különböző telekommunikációs cégeknek a képviseletében dolgozott, itt Antonio Felizardo úr, aki különböző telekommunikációs cégek képviseletében dolgozott, itt beszélgettünk erről, hogy mi az, ami Budapest vagy Magyarországban érdekes lehet a külföldiek számára. Ő azt mondta, hogy mi ott vagyunk a ortodox és a nyugati világ határán, egyik oldalról még érvényesül a római jog és a katolicizmus, viszont a határon túl elérhető közelségben ott van az ortodoxia, és az a keleti világ, ami megfoghatatlan a mostani nyugat-európai értelmiség vagy nyugat-európai vállalkozók számára. Acrescento antes dito que quando falava com o senhor Felizardo, que representava aqui várias firmas de telecomunicação, ele disse que esta curiosa atração de Budapeste talvez se encontra naquele fato de Budapeste e a Hungria está à beira de dois mundos. De um lado está o catolicismo, o modo de pensar ocidental e a lei romana, a legislação romana. Do outro lado está aquele mundo um pouco confuso, um pouco não entendido pelo atual homem ocidental, da ortodoxia e das monarquias dos Estados Orientais. Estou um pouco titubeando, digo tudo isso que digo, mas talvez se entenda o que quero dizer. Visszatérve a Budapesten beszélt nyelvre, kivéve azt a 2000-4000 embert, akik portugálok kiválóan érteni és beszélnek itt. Van, akinek nem csak egy alkalmi kalandot jelent Budapest, hanem egy életre szóló élmény, és ez Ernesto José Rodrigues, vagy Ernesto Rodrigues, portugál író, aki 80 és 84 között lektorként dolgozott az ELTE Bölcsészettudományi Karának portugál tanszékén, és Budapest életre szóló élményt jelentett. Körülbelül olyan életre szóló élményt jelentett, mint az imprinting jelensége. Tudják azt, hogyha egy csapat kis sírke előtt elhúznak egy vasalót, ugyanúgy követik a vasalót, mint hogyha az az édesanyjuk volna. Itt élte meg az első szellemi kibontakozását, itt érte meg első szerelmeit, és a kötetben is szereplő Adeus című, azaz Isten viszontlátásra, búcsúzás, Adeus című búcsúzás magyarul című elbeszélésétől kezdve, amelyben leírja azt, hogy búcsúzott Budapesttől, hogy búcsúzott egyik szerelmétől, akitől aztán nem búcsúzott talán végleg el, mert irodalmilag később visszatért. Állandóan jelen van Magyarország, és főleg Budapest, meg az itteni emlékek a művészetében, akár a Torre de Donna számában, akár a magyarul is megjelent, meg kell, hogy mondjam, elég nehezen kínnal lefordított, mert annyi nyelvi invenció volt benne, un passato imprevisibile, az előre nem látható múlt. Ezt egyébként olvasni lehet, mert a Pré kiadta 2019-ben, és hát a Portugáliában nem régen megjelent Terceira Margem, azaz Harmadik Part című könyvben, ahol már képes a saját szubjektív tapasztalataitól, élményeitől, emlékeitől elszakadni az író. Csak röviden összefoglalva, az első, az Adeus, azaz a búcsúzás, az Budapesttől való búcsúzást jelenti. Torre de Donna számában fölsejlenek a magyarországi budapesti képek, a Un passato imprevisibile, az előre nem látható múltban pedig találkozik a múltjával egy leányjal, akiről végül kiderül, hogy az ő saját gyermeke, és ekkörül kialakul egy elég bonyolult történet, de ott van benne a portugál tanszék, ott van benne az a Budapest,
amelyik még a változások előtti Budapest volt, tehát az a 80-as évek első felének a Budapestje, és ebben a Terceira Margem-ben pedig egy hosszú merítésben egy Brazíliával szakadt családnak a történetében idézi fel a család egyes tagjainak, múltját kereső tagjainak budapesti látogatását. Itt már egy sokkal átfogóbb képet ad Budapestről, megjelenik egy koncert is a 19. század végén, és hát megint előjönnek ezek a 20. századi 80-as éveinek az emlékei. Non so onde acabei, non sé se vou poder dizer aquilo que acabou de dizer, porque sempre venham novos pensamentos, mas talvez podemos partir agora em língua portuguesa daquilo que para quem Budapesti foi uma impressão de toda uma vida, e foi este Ernesto Rodrigues, o nosso primeiro verdadeiro leitor no Departamento de Português da nossa universidade, que aqui viveu os seus primeiros amores, aqui viveu as primeiras impressões intelectuais, e assim Budapesti está vibrando em todas as suas obras, tanto neste conto que é conto de despedida, de saudades prematuras, depois na Torre de Dona Chama, onde também há algumas reminiscências do mundo húngaro de Budapeste, no Passado Imprevisível, que saiu há já 3 anos, em 2019, em húngaro também, onde neste romance, a primeira parte é o reencontro de antigo leitor com uma filha de quem não sabia nada, e depois acontecem várias aventuras rocambolescas linguisticamente e também do ponto de vista das aventuras mesmas. He de dizer que soava muito mais do que ontem traduzindo este romance, que foi verdadeiro ato de heroísmo, e finalmente neste último ou penúltimo, já parece que saiu mais uma coisa de Ernesto, este penúltimo romance, A Terceira Margem, nos marcos de várias gerações de uma família portuguesa que trasladou-se para o Brasil, aparecem também figuras, reminiscências húngaras, também aparece a figura da Sissi, vocês conhecem o nome da Sissi, figura de Sissi que deu à luz em Portugal, assim que vale a pena ler. Aqui este é o lugar do anúncio. Neste verão, este fragmento saiu na Revista de Literatura Mundial online 1749.hu, vale a pena ler, ou também podem ler ele original. Bom, acho que chega isso, não é? Falei bastante. Passamos a palavra ao Balin. Gente, me desculpem, mas eu não vou falar em português. Eu, infelizmente, não tenho essas capacidades e nem a experiência do professor, extremamente invejáveis de poder pular. Balin é puro histrionismo. Desculpa? Puro histrionismo. Tá, certo. Nekem költők jutottak fordításra ebbe a könyvbe. Egyébként nagyon megköszönöm a Zsóának a fölkérést, egy nagy kihívás volt fordítani ebbe az egyébként szerintem tényleg egészen példaértékű és egyedülálló könyvecskébe, több szempontból is. Én jobban szeretek verseket fordítani, mint prózát, és azt hiszem ezzel egyedül vagyok itt a portugál irodalmat fordítók között, ha jól mérem fel a pályát, vagy jól mérem fel a helyzetet. Viszont a versfordításnak megvan ez a csapdája, vagy az a nehézsége szerintem, hogy olyan költői hangokat kell átültetni az embernek az anyanyelvére, vagy olyan poétikákat, beszédmódokat kell mozgatni, amik nagyon távol vannak
az embernek a saját, mondjuk úgy, hogy ízlésétől, vagy beszédmódjától, az nagyon meg tudja nehezíteni ezt a feladatot. Nekem 4 költő jutott, 4 különböző, nagyon különböző versvilágot képviselő költő jutott, amiből én alapvetően csak egynek, a Luis Quintaisnak a verseivel tudok így azonosulni, vagy az ő versvilága áll a legközelebb ahhoz, hogy én mit gondolok a költészetről. Úgyhogy a többivel eléggé meg kellett szenvednem. A Walter Benjamin azt mondja, hogy a műfordítónak a feladata van, ha az német szót megnézzük, hogy Aufgabe, ez nem csak rossz emlékeket idéz fel az emberből általános iskolai német órákból, de hogy a feladás, vagy feladat, mint valami, ami nem teljesíthető be, mert az embernek föl kell adnia, valami ilyesmi mindig a versfordítás szerintem. Úgyhogy én 3 szerzővel nagyon küzdöttem. És akkor egy nagyon-nagyon röviden, nem szeretném itt húzni az időt, meg majd még felolvasunk egy rövidebb, egy nagyon vicces részletet, egy próza részletet, ami szerintem ennek a kötetnek egyfajta égköve, vagy fogalmazunk úgy, hogy a cseresznye, a tortát beborító tejszínap tetején, Király Szabolcs fordította egyébként. És akkor a négy költőből a legidősebb, a Mário Claudio, ő ismerős lett a magyar olvasónak, elsősorban prózaíróként kanonizálódott. Része annak a nagy generációnak, a 74-es forradalom utáni nagy prózaboomnak, portugál prózaboomnak, aminek ugye az arca idén 100 éves Saramago, 100 éves lenne Saramago, illetve még mindig régi motorosként működő Lobo Antunes. A Claudio-nak elérhető egy regény trilógiája, szintén a Tipotex kiadó szerkesztésében, vagy kiadásában. Én őt kicsit ilyen szentimentálisnak tartottam, ezt a Sextetus Hungaricus latin című 6 kis versből álló, kis ciklust. A João Barreto Guimarães, ő már egy másik generációhoz tartozik, a 60-as évek végén született, ugyanúgy, mint a Luis Quintais, illetve a Rui Pires Cabral, mindhárman 67-68 diáklázadások, Woodstock évei környékén születtek. A Barreto Guimarãesnak a poétikáját, ez a banalitásnak a poétikájaként azonosíthatjuk, vagy írhatjuk le. Ő mindig ilyen kis hétköznapi dolgokból indul ki. Szerintem erőteljesen hatott rá az angol száz, elsősorban az amerikai költészetnek a világa. Ebben a versben a elmélkedés a Váci utcában például egy hotelszobában épp a tévét nézegeti, ott a boszniai háborúról írogatnak, vagy adnak híradást, közben egy jó pohár vörösbort kortyolgat, úgyhogy ilyen banális és egyszerre ironikus, parodikus sokszor. A Rui Pires Cabralról én a legkevesebbet tudok. Te tudsz valamit a Rui Pires Cabralról? O Rui, já agora aproveito para tomar a palavra, porque de facto nós podemos nos perguntar porque é que estão aqui apenas autores contemporâneos e na verdade apenas um deles faleceu, estão todos vivos. A verdade é que, e o Rui Pires Cabral é um bom exemplo disso, há uma certa referencialidade dos lugares na poesia contemporânea portuguesa. Não sei se é o caso também da poesia contemporânea húngara, porque não conheço, mas a poesia contemporânea é muito mais referencial aos lugares, ou aos quadros de uma exposição, ou à música pop, do que, por exemplo, no século XIX, nós não encontramos poetas portugueses com... Se calhar as pessoas viajavam menos nessa altura e hoje, com
as companhias low cost, toda a gente passa por Budapeste, incluindo os poetas, mas Rui Pires Cabral é um bom exemplo disso. Tem livros muito centrados nos lugares, na viagem, juntamente também, por exemplo, com o Paulo Tavares e com o Manuel A. Domingos, os próprios títulos dos volumes de poesia de onde tiramos estes textos referem-se aos lugares. Capitais da Solidão, são vários vocês podem ver aqui os livros de onde nós retiramos os poemas. O Rui Pires Cabral é un pouco isso. A Rui Pires Cabralra kapcsolatban ugye felmerül ez a kérdés így az egész antológiának a horizontján, hogy miért alapvetően csak kortárs szerzők vannak beválogatva ebbe a könyvbe. Erre azt a választ adhatjuk, hogy a kortárs portugál költészetek egyik kitüntetett tematikája a tér kérdése, vagy a helyeknek a kérdése. Ugye Zsoló kérdezte, hogy ez a magyar költészetben is így van. Igen, ugye van ez a 3T, a jelenlegi költészeti tudatunkban a tér, a test és a trauma. És a Rui Pires Cabral mellett a Paulo Tavares vagy a Manuel Domingos is olyan költészeti nyelveket mozgatnak, ahol a térnek, a helyeknek nagy szerepe van, vagy az utazásnak nagy szerepe van, illetve olyan referenciahálókat mozgatnak, ahol a városok gyakran előkerülnek. És az utolsó, az én kedvenc költőm, vagy az egyik kedvenc portugál kortárs költőm, a Quintais, Luís Quintais. Ez egy nagyon érdekes vers, ez egy ekfrázis, bocsánat a pervers szóért, ez egy képleírás, gyakorlatilag a Madarász Viktornak van egy híres képe a Petőfiről, és ennek a képnek egy ilyen leírása, körbeírása, illetve a Petőfi figurájával, mint egy ilyen szellem vagy lidérc figurával való azonosulást, vagy fiktív azonosulást ír le nagyon költői módon ez a vers. És akkor felolvasunk? Em português? Sim. Tá. Mas o que é o Lidércio ou do Bruno? Não, o Bruno. Né? A partir do... Ok. A partir... Tens-me a dizer até quando, mas eu vou ler um bocado. Bom, o Balint selecionou aqui um excerto, talvez é o texto mais longo da antologia, esta crónica do Bruno Vieira Amaral, que também está traduzido para húngaro, um dos romances dele, e penso que o segundo também em breve sairá. É um dos autores que passou por Budapeste alguns dias a convite da Embaixada de Portugal e do Instituto Camões a propósito do Festival do Livro, e depois, na sequência destes dias passados em Budapeste, escreveu esta crónica para a revista Ler. Bruno Vieira Amaral egyébként szintén ismerős lett a magyar olvasónak, aki már megjelent egy regénye magyar fordításban, Lukács Laura fordította. A Bruno Vieira Amaral a portugál nagykövetség és a Camões Intézet meghívásának köszönhetően járt Budapesten, eltöltött Budapesten pár napot az áprilisi könyvfesztiválon pár évvel ezelőtt, és megírta ezt a tapasztalatát a Lech nevű portugál folyóiratnak, és hát ez az antológiába beválogatott leghosszabb szöveg, és ebből fogunk felolvasni egy részletet, először portugál, utána pedig magyarul. Aproveitando uma pausa na atuação dos músicos e depois de uma luta assanhada com a cerveja, saímos do Unia. Como a música pode alimentar a alma, mas não o corpo, eu continuava com uma fome atroz. À falta de alternativa, dirigimos-nos a um quiosque onde o primeiro e esperançoso olhar não encontrou, naquele momento, a tão querida presença de uma bifana, ou mesmo de um hambúrguer, sequer de um cachorro. Juntando isto à ligeira diferença horária e ao já referido forint, tem-se uma ideia do sentimento de exílio que me abalou. Naqueles instantes em que faminto procurei a portuguesa bifana, a minha pátria era aquela fatia de carne de porco, tantas vezes menosprezada.
Aqui servem langos, disse-me o meu interlocutor, e de seguida transmitiu-me umas noções básicas sobre esse alimento com que eu me preparava para aconchegar o estômago. Também esperei que a explicação fosse acompanhada de pequenas curiosidades colhidas na história universal do langos, de como algum rei macedónio morrera engasgado, ou de como tinham vencido os otomanos assestando-lhes langos nas muçulmanas ventas. Mas o nosso Cicerone desconhecia em absoluto a origem histórica deste pitel. Isto tranquilizou-me. Quando nos deslocamos ao estrangeiro, quem nos recebe, ainda que imbuído do mais nobre espírito da hospitalidade, faz questão de enquadrar tudo, de aproveitar uma porção de chucrute para perorar sobre a agricultura local. Uma cerveja traz uma lenda. Uma árvore centenária evoca um mito do folclore. Vai-se a uma casa de banho e é quase certo que nas imediações do urinol algum general setecentista se sacrificou pelo povo. Talvez estes rituais explicativos sejam uma interação humana banal e o problema esteja em mim. Porém, estes hábitos fazem com que, além da desorientação do provinciano, sinta que é tudo tão historicamente importante que tememos que, ao partir um copo ou puxar uma porta que devíamos empurrar, estejamos a incorrer numa dessas violações inadvertidas de códigos sociais dos autóctonos, ou a destruir uma parte inestimável do património coletivo e, com o nosso gesto inocente, expultemos um processo de implosão que conduzirá ao fim apocalíptico de uma nação milenar. Kihasználtuk a zenében beálló szünetet, és miután nagy csatában megküzdöttünk a sörünkkel, kiléptünk az Unniába. Azt gondolom a Hunnia, csak rosszul lett rögzítve. A zene táplálja ugyan a lelket, de a testet nem. Így a gyomromat továbbra is mardosta az éhség. Jobb hiány egy büfé felől irányoztuk lépteinket, ahol az első reménykedő pillantás nem találta az abban órában olyan nagyon vágyott sült húsos szendvicset, de akár csak egy hamburgert vagy hotdogot sem. Ha az olvasóhez még hozzáveszi az enyhe időeltolódást és a már említett forintot, elképzelhető, hogy mekkora kitaszítottságban sanyarogtam. Azokban a pillanatokban, amikor éhezve kutattam ezt a portugál sülthúsos szendvicset, a hazámat ez az igen gyakran lefigyvált sertéshús szeret jelentette. Itt adnak lángost, mondta a beszélgető partnerem, és rögtön ezután ismertetett velem néhány alapfogalmat azzal az étellel kapcsolatban, amellyel gyomrom követelőzését terveztem csillapítani. Vártam, hogy a magyarázatot kövessék a lángos egyetemes történetéből összegyűjtött színes kis részletek, mint például, hogy egy macedón király megfulladt az evése közben, vagy hogyan győzték le a magyarok a törököket, amikor lángost nyomtak a muzulmánok orgyukaiba, de idegenvezetőnknek egyáltalán semmilyen fogalma sem volt ennek a pompás falatnak a történetéről. Ettől megnyugodtam. Amikor az ember külföldre utazik, a házigazda kötelességének érzi, még ha lelke csordultig is van telve a legnemesebb fajta vendéglátással, hogy mindenről meséljen. Egy kiskanálnyi savanyú káposzta ürügyén már is a helyi mezőgazdaság dicsőítésébe fog, a sörről egy egész legendát mond, az évszázados faláttán pedig egy népi mítoszt idéz fel. Ha vécére megyünk, szinte biztosan kiderül, hogy a piszoár közvetlen környékén valami 17. századi tábornok áldozta fel magát a hazáért. Ezek az elbeszélő rituálék talán teljesen átlagos emberi interakciók, és velem van a baj. Ezektől a szokásoktól azonban nem csak összezavarodunk, mi, tudatlanok, hanem azt is érezzük, hogy körülöttünk minden mélységesen mély múlttal rendelkezik, és félni kezdünk, hogyha eltörünk egy poharat, vagy a rossz irányba próbálunk nyitni egy ajtót, akaratlanul is megsértjük az ott élők társadalmi szabályait, vagy elpusztítjuk a nemzeti örökség egy felbecsületetlenül értékes részét, és ártatlan megnyilvánulásunkkal olyan robbanás sorozatot szabadítunk el, amely egy 1000 éves nép apokaliptikus vesztét okozza. Király Szabolcs fordítása. Bom, vou aproveitar aqui a menção ao Király Szabolcs para dizer que está aqui presente connosco. Obrigado, Salve, pelo teu ótimo trabalho. Dos tradutores desta antologia, além do Balint e do professor Paulo,
Os outros não puderam estar presentes hoje, mas convém também referir o Peter Borbat, a Mónica Benche e também a Mária Demeter, que traduziram textos desta antologia. Akkor kihasználva az alkalmat, hogy meg lett említve a fordító, szeretném megköszönni Király Szabolcsnak ezt a csodálatos fordítást, ő itt van a fordítói gárdából, és akkor említsük meg a többi fordítót is, akik közreműködtek ebben a kötetben, Pál tanár úron, Szabolcson és rajtam kívül, de sajnos már nem tudnak itt lenni velünk. Bense Mónika, Demeter Mária és Borbát Péter fordított még ebbe a könyvbe. Eu vou apenas pegar, se não se importam, nas palavras do professor Pál, acerca dos autores, para dizer-vos que, de facto, há aqui autores que passaram circunstancialmente por Budapeste, mas outros, tal como disse o professor Pál, que viveram aqui vários anos, e também dois que ainda vivem. Eu penso que o Egito Gonçalves, que é o único que já faleceu dos autores, teve uma relação relativamente próxima com a literatura húngara, a língua húngara, mas não tenho a certeza se viveu muito ou pouco tempo, penso que terá passado alguma temporada. Temos um antigo embaixador de Portugal aqui na Hungria, o embaixador Luís Filipe Castro Mendes, que também é poeta e também escreveu um poema, pelo menos, acerca de Budapeste aqui incluído. O nosso leitor Ernesto Rodrigues, que, como disse o professor Pál, tem referências a Budapeste um pouco por toda a sua obra, e dois que vivem ainda. O Frederico Raposo vive já há alguns anos aqui em Budapeste e não pôde estar presente, mas um deles está presente connosco e é o nosso Pedro Assis Coimbra. Vou tratá-lo pelo seu nome poético e desafiá-lo para ler em português e em húngaro, porque sabe quase tão bem húngaro como português, para ler um poema, mas vamos esperar um bocadinho e para o Bálint fazer aí um resumo do que eu disse. És akkor kiegészítve egy kicsit Pál tanár úr szavait azokról a portugál költőkről, akik hosszabb időszakokat töltöttek itt el Budapesten. Kiemeltünk több nevet is. Luís Filipe Castro Mendes például okáért nagykövetként dolgozott itt Magyarországon. Szó esett még Ernesto Rodriguesről, Pál tanár úr beszélt sokat róla, illetve és akkor átadnánk a szót Pedro Assis Coimbrának, akit Joaquim néven ismerünk, és ugyanolyan jól beszél magyarul, mint portugálul, hogy olvassa fel mindkét nyelven a versét, ami be lett válogatva ebbe az antológiába. Mas eu vou pedir que leia em língua, está bem? Eu vou pedir que leia em língua, está bem? Pode ser? A partir de... Não estava à espera, mas pronto. Fado Húngaro. Já agora é para dizer isto, era para ter sido cantado, foi feito para ser musicado e cantado por uma fadista, mas pronto, acabou por não ser musicado, está só escrito. Foi-me pedido assim que fizesse um fado húngaro, melhor, fado e uma homenagem à Hungria. Grande, o amor alimentava-se da luz e do trigo das nossas palavras, algumas das metáforas dos corpos, de tardes e muitas noites de rosas. O sol, a sombra quis desvanecer e a cidade cativa iluminar. Utopia. Lá se escondeu nas folhas, nos lábios sedosos das águas. Naquela manhã fria, as mãos abertas, se tanto arriscavam por tão pouco, que mais podiam fazer de um só olhar? Regressar a casa, deixar de sonhar. Dias, desejos de frutos livres, lagos profundos, planícies imensas, onde, por lei, já não era permitido revelar os silêncios do vento. Na praça, no país, a insubmissão acendeu as ruas e atravessou as pontes.
na ilusão da primeira aventura, fogo da vida, espada mais pura. Nevava em Buda, nevava em peste, sobre os olhos do luar sublime. Cinzas e pó, carvão da liberdade. Gelava esse inverno precoce. Obrigado. Mélységesen elnézést kell kérjek, Rópész Fújt, ez Disculpes. Igazából nem 4 költőt fordítottam, hanem 5-öt. És ez? Pedro Assis Coimbra, ez Joaquim Pimpava vers az 5., de ezt már korábban lefordítottam. És ez a versnyelv valahogy nekem ugyanolyan közel áll a világomhoz, mint a Luis Quinta is, úgyhogy ezt élmény volt fordítani x évvel ezelőtt. És ezt elvileg énekelni kéne, a magyar fádó. A végtelen szerelmet szavaink fénye és kenyere táplálja, a test és az este metaforái, számtalan rózsa éjszaka. A nap és a sötét el akart tűnni, és a rakváros ragyog, az utópia a levelekbe bújt, és a víz sejme sajkai közé. Azon a rideg reggelen mi más tehettek volna a nyílt kezek, ha már ennyit kockára tettek, mint hogy hazatérnek az álmokból. Magányos gyümölcs vágya és napja, mély tavak mérhetetlen síkságok, holt törvény tiltja a szél titkainak felfedését. Az országban a téren felgyújtotta az utcákat, és átkelt a hídon, a lázadás az első kaland káprázatában, az élet tüze a legtisztább kard. Esett a hó Budán, és esett a hó Pesten, a holdfény felséges szemére, por és hamu a szabadság szene, por és hamu, a szabadság szene fagyott ebben a korai télben. Bocsánat, csak itt a soráthajlások azok többféle olvasási módot tesznek lehetővé. Bom, eu não sei se os meus colegas querem acrescentar alguma coisa ou então também, talvez do público venha alguma pergunta ou alguma observação, não sei, têm a liberdade agora para colocar alguma questão. Pessoas mondtak, ser outro é mais fácil na poesia. Ez biztos. Hogyha valakinek esetleg valami kérdése, kommentárja, hozzá fűzni valója lenne, az nyugodtan. Ainda tem, como Didi, bom, eu já acho que já usei esta piada uma vez, mas vou tentar outra vez porque é a única piada que eu tenho nestas situações, mas vou usar, que como diria um editor, um velho editor português, nestas apresentações o difícil é sempre a primeira pergunta, portanto podemos desde já passar à segunda. Bom, eu quero agradecer à editora Tipotex que se deslocou também aqui hoje e colocou o livro à venda a um preço de desconto para quem estiver interessado, e queria também dizer-vos que eu tive a oportunidade de fazer também uma apresentação do livro, não num contexto editorial em Portugal, mas num contexto mais académico, porque o livro recebeu o apoio do Instituto Camões e da Direção-Geral do Arquivo Livre e Biblioteca, e do ponto de vista do Instituto Camões é importante também como forma de dar a conhecer autores contemporâneos portugueses ao público húngaro. E, portanto, às vezes as pessoas podem ter mais alguma dificuldade em arriscar a compra de um romancista que não conhecem, mas uma antologia pode ter pode desempenhar este papel, e eu vejo aqui uns estudantes que a Rocha Incota trouxe também aqui a esta sessão, e o livro é uma boa oportunidade para conhecer, uma antologia é sempre uma boa oportunidade para conhecer vários autores num só volume. Hát szeretnék elsütni egy viccet, amit egy idős portugál szerkesztő szokott ilyen helyzetekben elsütni, hogy hát ugye mindig az első kérdést nehéz föltenni, úgyhogy ugorhatunk rögtön a másodikra, vagy kezdhetjük rögtön a másodikkal. Annyit szeretnék, hogy annyit kellene még hozzáfűznöm, hogy
Köszönjük szépen a Tipotext kiadónak azt, hogy ma itt vannak, és a jelenlétükkel is emelték ennek az estnek a fényét, és lehetővé teszik azt, hogy a könyvet kedvezményes áron meg tudjátok vásárolni itt hátul az asztalnál. Illetve annyit kell még elmondjak, hogy Lisszabonban volt már ennek, vagy bemutattam ezt a könyvet, nem kiadói, hanem sokkal inkább egy akadémiai közegben, vagy akadémiai eseménynek a keretében. És ki kell hangsúlyozni, hogy ez a könyv a Camões Intézet és a Portugál Nemzeti Könyvtár Szolgálatnak a támogatásával jelent meg, és mindkét intézménynek nagyon fontos a portugál irodalomnak a propagálása vagy reprezentálása más kultúrákban és más nyelveken, és ebből a szempontból az antológiáknak nagy jelentősége van, vagy fontos szerep jut, hiszen egy olvasó lehet, hogy nem fog a kezébe venni, vagy nem fog megvenni egy egész regényt egy teljesen ismeretlen nevű idegen nyelvű szerzőtől, de az antológiák ebből a szempontból izgalmasak, mert ugye sok szerzővel tudják megismertetni az olvasókat, például a Valsanyi Katának a ifjú diákjait, akik itt vannak szintén ma este velünk. Bom, nós podemos ficar à conversa depois. Se não há perguntas, terminamos aqui esta apresentação, talvez com uma leitura. Eu vou propor a leitura do poema que está aqui na página 50, do José Luís Peixoto, que é também autor já traduzido para húngaro e que recentemente até passou aqui também pelo nosso departamento. Chama-se Fotografia de Budapeste. Os monumentos de Budapeste e as suas ruas são o mal que fiz a uma rapariga de olhos grandes. Às vezes lembro-me de Budapeste a propósito de pormenores, ganchos de cabelo, caretas ao espelho. Quando eu e Budapeste passeávamos de mão dada, havia uma espécie de justiça na copa das árvores. Nesse tempo não existia memória. Éramos apenas as nossas pegadas na neve. Budapeste não tem solução. Passarão décadas e morreremos cheios de segredos. És akkor lezárásképpen egy vers attól a José Luís Peixoto-tól, akinek szintén jelent már meg regény a magyar fordításban, és aki nemrégiben meg is tisztelte jelenlétével a tanszékünket. Budapesti fotó. Budapest műemlékei és utcái a vétkek, melyeket egy nagyszemű lánnyal szemben elkövettem. Néha egy-egy részletről eszembe jut Budapest. Hajcsatok, grimaszok a tükörben. Mikor Budapest és én kéz a kézben sétáltunk, a fák koronájában egyfajta igazságosság honolt. Akkoriban, emlékezet híján, saját lábnyomaink voltunk a hóban. Budapest reménytelen. Múlnak az évtizedek, és meghalunk, titkokkal telve. Demeter Mária fordítása. Obrigado. Köszönjük szépen.